az itten megáldjon benneteket, nehogy egy ilyen NN Outdoor kérdőjel, felkiáltójel késsel induljatok el, arra jó, hogy a parkolóban hagyjátok az autót, és pár száz méter az erdőben játszadozzatok vele. Az, hogy 2,5 év tervezés van mögötte, az igazán szánalmas. 70 000 ér egy darab acél, kösz, de én túlélek 10 000-es késsel is. Nagyon tetszenek a videóid, csak azt nem tudjuk eldönteni, hogy meleg vagy-e vagy sem. Ezeket a késeket Kínából rendelik, és itt csak felmatricázzák. Lépcsőzetes leélezés gyakorlatilag fogja a pengét a vágandó anyagban, ami nehezíti az anyagon való áthaladást. Ez a lépcsős kialakítás meg a kráteres markolát a spórolás miatt van, olcsóbb így az előállítás. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Mondtam nektek, hogy lesz még ilyen videó, ilyen kérdez-felelek videó, viszont ez a videó annyival lesz másabb, hogy itt nagyon-nagyon szinte csak negatívumokat fogok nektek most felolvasni, mert hogy ebből kaptunk bőven, de ahogy a mondás tartja, az a legény, aki állja. Nyilván nagyon sok pozitív visszajelzést is kaptunk ugye a saját késeinkkel kapcsolatban, meg az elmúlt időszakkal kapcsolatban, de a pozitív visszajelzések megválaszolásával igazából nincsen komolyabb teendőnk, hiszen az konkrétan köszönjük szépen, és kezdünk valamit a véleménnyel, viszont a nagyfokú negativitást azt valamilyen szinten szeretnénk lereagálni. Megpróbáljuk elmagyarázni a félreértéseket. Ez nem lesz rendszeresített, ez a fajta videó. Volt erre most egy ilyen üres 40 perc. Silver Lions írta nekünk még az Adventurer bemutatónál, hogy meg vagyunk címezve, hogy NN Nice Official. Erdőn mezőn nélkülözhetetlen egy macséta. Vettem már néhányat, a Tramontinának nincs ellenfele, viszont egy ilyen vastag pengéjű, viszont túl kicsikés arra, amire gyártották, igazából alkalmatlan. Nincsenek vesszők, tehát próbáljátok meg. Itt egy róka. Nem igazán fél tőlem. Nagyon szép. Nem nagyon vannak benne vesszők, ezért bogarásszátok ki, de akkor még egyszer felolvasom úgy, hogy lehessen is értelmezni. Viszont egy ilyen vastag pengéjű, viszont túl kicsi kés arra, amire igazából gyártották, arra alkalmatlan. Jó marketinggel biztos el lehet belőle adni belőle, de nem járhatóbb út egy valóban használható eszközt gyártani? Ha én venni akarnék egy eszközt, ami elpusztíthatatlan, mindenes, amivel egy túrán a favágástól a hús szeletelésig mindenre jó, elfér a hátizsákban, egy olyat választanék, mint az X-Tool, vagy X-Tool macséta. Ez egy komoly merev tokkal, amiben biztonságban lehet szállítani. Formáról, méretről, súlyról, balanszról beszélek, mert az X-Tool amúgy rendkívül hitvány anyagból készül. Szóval szerintem 1 Tramontina, 2 egy jobbacska parang, és mellé egy bicska, és el lehet indulni Afrikától Alaszkáig bárhol túrázni. De az itten megáldjon benneteket, nehogy egy ilyen NN Outdoor kérdőjel, felkiáltójel késsel induljatok el, arra jó, hogy a parkolóban hagyjátok az autót, és pár száz méter az erdőben játszadozzatok vele. Smiley-jel. Kedves Silver Lion, én
megnéztem, hogy ki jön, mert mindig szeretem megnézni, ki alkot kritikákat és véleményeket, és én láttam, hogy ilyen tanyasi vidéki életet él, ami számomra egy nagyon vonzó dolog, és én nagyon szeretem az ott élő embereket, és akik egy ilyen életmódot folytatnak, ilyen szarvasmarhákkal suttogó, és látom, hogy tényleg aktívan kint éli az életét, ugye a tanyákon és a tanya környékén is rengeteg fantasztikus dolog érheti ott önt, mint interakció. Ön megtalálta magának egyértelműen való helyes utat, de ez nem a helyes út, hanem egy helyes út, amin ön jár. És én ezt elfogadom, sőt, örülök is neki. Nem vonom kétségbe a Tramontina macsétáknak az ott való jó szereplését és a létjogosultságát, sőt a macsétáknak sem vonom kétségbe a létjogosultságát, és nekünk is lesznek majd macsétáink, hiszen nem csak ez az egy-két darab késünk lesz, lesznek nagyobb sújtókések természetesen. Viszont engedjen meg nekem egy tanácsot, ha elfogad tőlem. Nem tudom, hogy elfogad-e vagy sem. Látom, hogy azért rendszeresen nézi a videóinkat, és mindenhol van egy ilyen beszúrós, negatív, kicsit gúnyolódós, kicsit ércelődős megjegyzése, de egy nagyon fontos dolgot szeretnék önnek tanácsolni. Tehát ne nevezzen már komolytalannak olyan embereket, akik egy ekkora méretű késsel mennek ki az erdőbe. Higgyen nekem, hogy ez a kés ki van találva, nem pont ez, hanem ez a forma és ez a méret ki van találva. Tehát ez tökéletesen alkalmas azokra a feladatokra, amikre tervezték. Vannak emberek, nem kevesen, akik ekkora késekkel életvitelszerűen élnek kemény területeken, olyan fizikailag megterhelő területeken, mint ön, vagy annál sokkal keményebbeken. Népcsoportokról beszélgetünk, a történelem során évszázadokra visszamenő népcsoportokról beszélgetünk. Tehát higgy el nekem, hogy minden késnek megvan a maga létjogosultsága. Egy macséta, egy Tramontina féle ekkora macséta nem biztos, hogy a legjobb a hazai erdőkbe egyébként minden feladat megoldására. Az X-Tool az egy vállalható méret valóban, tehát lesz is ekkora késünk, tehát én azt kérem öntől, hogy legyen egy kicsit nyitottabb. Én úgy vettem észre, hogy ön szereti a késeket. Tehát akkor ez a csatorna önnek van, itt rengeteg kést láthat, olyat, ami az ön ízlésének, az ön útjának megfelelő, és olyat is, amivel mondjuk nincs bizodalma, vagy egész egyszerűen csak érdekességként megvan. Ezt tanulja meg élvezni és örülni annak, hogy olyan tartalmakat lát, ami az ön igényeit kielégíti. Nincs szükség erre a fajta általánosításra, és köszönjük szépen a jó tanácsokat, de az NN olyan késeket gyárt, és eszközöket gyárt immáron 5 évtizede, aminek van létjogosultsága, és egy fél évszázados működés lehet, hogy őket igazolja vissza, és nem magát. Medvecki István írta, nagyon-nagyon szeretem azt, amikor valós profilneveket látok, akkor mindig úgy vagyok vele, hogy az ember vállalja a saját nevét, ez már számomra az én irányomban egy megtiszteltetés, köszönöm szépen István. Szóval Medvecki István írta ezt a kommentet, remek, egy újabb CNC-s csoda. Az, hogy 2,5 év tervezés van mögötte, az igazán szánalmas. A papír mikarta nem újdonság, főleg nem Magyarországon. Nagyon fontos szövegértelmezés és szövegértés. Hogy ön nem szereti a CNC-s késeket, vagy nem tartja jónak, hogy a CNC-s kések megjelennek, még egy róka, megjelennek Magyarországon, azzal ön nem fog tudni mit kezdeni, ez egy természetes folyamat. A CNC-s késektől nem kell félni, ha ön nem szereti a CNC-s késeket, akkor igazából nem kell ezt választania. Az, hogy 2,5 év tervezés van mögött, az igazán szánalmas. István, ebbe a folyamatba belelátni, egyébként bele fognak majd látni, ön is bele tud majd látni, hiszen fogunk erről rengeteg műhelyi videót forgatni a közeljövőben. Úgy látom, hogy van ennek létjogosultsága. A tervezés nem 2,5 év. Én azt mondtam, hogy az első 100%-os szériakés elkészülése a tervezéstől számítva 2,5 év volt. Tehát nem a tervezés volt 2,5 év, hanem amíg az első legördült, és ez bizony nagyon sok folyamatot von maga mögött, amit ön nem látott, mert még nem mutattunk be. A tervezés, igazából rajzlapon való tervezés, ez 1,5 óra alatt megvan, és aztán fel kell vinni mindent, de nekünk mindent nulláról kellett megtanulni. Tehát a rajzprogramot, a mérnöki rajzprogramot kezelni, a CNC gépet kezelni, tehát ezek fontos dolgok, és azt sem szabad elfelejteni, hogy az NN Nice ugye nem csak ezzel foglalkozik neki, számos más kötelezettsége és terméke van, amely folyamatos gyártást és készítést igényel. Ezért van az, hogy ez bizony tényleg 2,5 évig tartott, de most már itt van, és ha önnek ez szánalmas, akkor mi szánalmasak vagyunk. A papír mikarta nem újdonság, főleg nem Magyarországon. Teljesen igaza van, csak én nem papír mikartáról beszéltem, hanem egy másik anyagról, a Rich Lightról.
A Richlite nem papírmikarta. Bár papírból készül, nem papírmikarta. Nem ugyanaz a technológia, nem ugyanaz az anyag, nem ugyanaz a keménység. Egy teljesen más anyagról beszélgetünk, amit Magyarországon még nem használt késkészítésre senki, de a jövőben, higgyen nekem, meg fog jelenni. Kesó Feri 2095 gyönyörű kommentet írt nekünk. 70 000 ér egy darab acél. Kösz, de én túlélek 10 000-es késsel is. Az meg, hogy itt előadod, hogy a markolat mennyire környezettudatos, hát ja. Az epoxi kőolajból készült műgyanta, ezt keverhetette a legmegújulóbb harmatos tündérfinggal is, akár akkor se lesz zöld vagy környezettudatos. Először is tartozom egy bocsánatkéréssel, valóban pontatlan voltam. A Richlite egy 100%-ban újrahasznosító anyagokból készült, úgy, mint újrahasznosítható papír és hőre keményedő gyanta, egész pontosan ezt írja maga a Richlite a saját oldalán, 1943 óta foglalkoznak ezzel, és még egyszer mondom, FSC tanúsítvánnyal rendelkező eljárásról van szó. Ez egy darab acél, méghozzá egy Schleitner, ez egy darab acél. Ez pedig a kész. Gondolom a kettő között azért ön is lát különbséget. Ha önnek ez egy darab acél, akkor gond van. Márkus László jó sok évtizeddel ezelőtt már csinált egy paródiát az ilyen beállítottságról, hogy mi kerül ezen a fotron 7200 forintba. Szétbonthatja, hogy ez valóban egy darab acél, meg két markolat. De rengeteg olyan munkafolyamat van a két állomás között, tehát hogy ebből ez legyen, amit ön elsőre nem lát. Rengeteg ember munkája. Munkaidő és befektetett energia, pénz, technológia. Azért, hogy abból a bizonyos darab acélból egy jól használható, jó eszközt tudjunk készíteni, nem csak önnek, bárkinek, aki erre késztetést érez, hogy használjon egy ilyet. Tehát ez egy ilyen dolog. Nem szabad egy ilyen hozzáállással szerintem ezeket a munkákat és azokat az embereket, nem magamról beszélek, hanem azok, akik tényleg mögötte vannak, pejoratív módon lesöpörni az asztalról. Önnek is van egy munkája, biztos fontos, és arról nem úgy vélekedik, mert ha nem is látható, hogy ez nem is számottevő, nem is kell vele foglalkozni. Ez rossz. Ez a látásmód, higgye el, rossz. Tehát akkor ne vegyen házat 60 millió forintért, mert néhány halom tégla. Érti? Tehát mindent le tudunk redukálni alapanyag szintre, de az alapanyag csak egy hozzávaló egy termék elkészüléséhez. Az, hogy ön egy 70 000 forintos késsel nem akar túlélni, mert ön egy 10 000 forintos késsel él túl, ez már az ön döntése, és nyilvánvaló, hogy ön rendelkezik olyan tudással, hogy ön 10 000 forintos késsel túl tud élni. Örülök neki, és kívánom, hogy ezt a jövőben még tovább tudja fejleszteni. Mi ezt nem túlélésre terveztük, hanem erdőjárásra, egy mindenes túrakésnek pozícionáltuk be, de vannak olyan túlélési szituációk, én aztán tudom, amikor a kés paraméterre is szükség van, és akkor bizony lehet, hogy a 10 000 forintos kés nem fog annyit bírni, mint ez a kés, vagy ezzel a kategóriával rendelkező kések. Azt mondja, figyeljetek, nem olvasok föl nevet, jó? Nagyon tetszenek a videóid, csak azt nem tudjuk eldönteni, hogy meleg vagy-e vagy sem. Nem tudom, hogy már azt tudom, hogy nem vagyok, csak nem tudom, hogy ez mennyiben számítana, mondjuk, ha az lennék. Mi a véleményed arról, hogy a Miki... No, God! No, God, please, no! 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 Ki motorok... Mi? Mi a véleményed arról, hogy a Miki motorozik a hazai erdőkben? Egészségére. Ezeket a kérdéseket tegyétek fel neki. Ezeket a késeket Kínából rendelik, és itt csak felmatricázzák. De vártam már. Fognak készülni műhelyi videók, és akkor majd lehet látni, hogy hát ez a Kína ez érdem van igazából. Tehát ebben most nem megyek jobban bele, mert nonsens, de azért hallottuk ezt a véleményt is, köszönjük szépen. Ez a lépcsős kialakítás, meg a kráteres markolat a spórolás miatt van, olcsóbb így az előállítás. Igen, és élnek még a brit tudósok is, annak idején is volt ilyen, ugye, hogy a teperetteng az spórolás az anyaggal. Gyorsan elmondom ennek az úriembernek, hogy ez az NC Design, ez igazából drágább, a köszörült majd olcsóbb lesz. Tehát ez a drágább kialakítás. A kráteres markolatnál nem egészen értem, hogyan tudnánk spórolni. Kevesebb anyagot használunk fel, hát amit lemarunk, az kukába megy. Tehát azt kidobjuk. Tehát nem tudom. Tehát, jaj, a prototantó, és a prototantó kapcsán fogalmazott meg véleményt Tiglát Pilészer.
Tehát ennek nem csak a tantó a baja, az ilyen szögletes tantó, ami a kés hasznos pengének az 1/4 elfoglalja, helyjel közel, megvan, így van, mert ha még csak egy kartpenge 1/40 részét foglalná el, akkor az nem is lenne gond. A gyakorlatban a normális, szokásos használatra alkalmatlanná teszi a kést. Nem is tudom, mire gondolt a költő, aki ezt kitalálta. Mint látható, nem én találtam ki, tehát az LDC kések esetén a tantó, az amerikai tantó az már létezik egy ideje. Tehát nyilván ez nem egy erdei kés, ez nyilván teljesen más felhasználási kört penget meg az LDC kések esetén ugye már mondtam a Dvalin kések esetén is, hogy nem biztos, hogy csak az erdei felhasználásra kell gondolni, és mi sem csak erre fogunk gondolni, megyünk tovább. De más baja is van. Nézd csak meg jobban a penge oldalát, a leélezést. Az nem sima, hanem ott lépcsőfokok vannak. A kések vágó képességét nem csak az élességük, hanem az élszögük is befolyásolja. Nagyon nem mindegy, hogy milyen hirtelen vastagodik az a penge, ez köztudott. Na most, miért csinál valaki egy olyan készt, aminek a pengéjén szögletes lépcsőfokok vannak? Normális. Aki ilyet csinál egy késre. És utána még jön egy magyarázat tőle. Az lehet az elképzelés mögött, hogy a késbuzik a késeket gyűjtik, mint mások a bélyegeket, a lepkéket, és nem csinál velük semmit azon kívül, hogy gyönyörködik bennük. Ebben nincs semmi kivetnivaló, sőt ezzel nagyjából egészében én is így vagyok, pedig én késkészítő vagyok. Csak az a különbség, hogy én még a nézegetésre szánt késeket is olyanra csinálom, hogyha kell, használni is lehessen őket. Annak nem sok füle farka van, ha valaki használhatatlan kést vegyen, vagy gyártson. Szigorúan nézve, egy funkciótlan kés nem is kés, csak egy késnek látszó tárgy. Eddig tartott, ez a név, Tiglát Pilészer véleményezése, és hát nyilván felkeltette az érdeklődésünket, ugye az NN-nek is, meg nekem is, mert hát tudni akartuk, hogy hát ez mégiscsak egy szakmabeli, egy kollega, a nézegetésre szánt késeket is, ő nem tudom milyen kés csinál nézegetésre szánt késnek, de azt is használhatóvá teszi, tehát mi nyilván látni szerettük volna a munkásságát, látni szerettük volna a késeit, ott van a profil, megkerestük a Facebookon, hogy megnézzük, mennyire is van benne ebben a dologban, milyenek Tiglát Pilészer kései. Vagy akkor nem. Mert hogy ez a profil véleményem szerint egy kamu profil, tehát ezen semmi nincs az ég egyat a világon. Ilyen profilokat a megmondó emberek szoktak alkalmazni, meg azok, akik titkos szeretőket tartnak, meg mit tudom én, meg a csalók. Nem tudom, lehet, hogy valójában tényleg ő egy késkészítő, de számomra innentől kezdve nem vita partner, tehát én egy üres profillal nem kezdek el magyarázkodni, beszélgetni vagy vitatkozni. Erről ennyit. Mert volt itt egy Földvári Balázs nevű ember, ez viszont már egy teljesen érthető név. A lépcsőzetes leélezés gyakorlatilag fogja a pengét a vágandó anyagban, ami nehezíti az anyagon való áthaladást. Szerintem a számítógépen tervezett, majd a program alapján lézer kivágta, CNC maró leérezte, stb. Nagyon sok emberi kézimunka, nem sok van benne. Szépen lézerrel feliratozva, látványosságra 5-ös, heti 300 darab piacra dobva. Ezt a koncepciót látom benne, de ez csak az én meglátásom. Kedves Balázs, nagyon szakmai volt ez a történet. Nem sok emberi kézimunka van benne, igen, ezek gyártott kések, de emberi munka sok van benne. Nagyon sok, majd fog látni erről videót.
és heti 300 darabot még nem tartunk ott, hogy piacra dobjunk, ez nagyon jó lenne, de még nem tartunk ott, mert hogyha ott tartunk, akkor ilyen videók nem készülhetnek, akkor nem lenne időm ezekre a kommentekre válaszolni, de az, hogy látványra 5-ös, nagyon szépen köszönjük, ezek elismerő szavak voltak, és még így a leállítás talaján volt. Eddig ugye a Tantorról volt szó, de innen Kelemen György átnyargal az Adventure 2 modellre, és akkor itt jön ez a grande finale a végére. Megnéztem az Adventurer tesztjét is, idézőjelbe tette tesztjét is, ugye ott is ez a leélezés van, el is hangzik, hogy repesztésre jó, mert nem ragad úgy bele a fába, oké, de ez mégiscsak egy kés, vágnia kéne, nem balta helyett használunk egy kést alapvetően. A bemutató végére teljesen kiakadtam, hogy megmagyarázzák, milyen szuper ez a kés 70 000 forintért, de mire is? Ütőfázásra? Mert minden másra csak kompromisszumokkal. Értem én, hogy saját gyermek, de azért na. Húha. Én senki vagyok a késes világban, de ehhez a késhez így se adtam volna a nevem, mert ez a termék egyszerűen nem jó. Lehet túlzásnak tűnik a kifejezés, de ha pár ezer forintos morakéssel, meg egy kisbaltával 10 000 forintból úgy kiváltam, hogy használat közben kompromisszumot is alig kell kötnöm. Nem tudom, hogy mi a teljes vége, mert eddig volt a fotón. No, akkor jöjjünk ide. Kedves György, a legfontosabb. Nagyon, ez talán a legellenségesebb komment, amit olvastam. Fontos. Ön egy senki a késes világban. Ezt állítja magáról. Ön egy senki. Miért vélekedik itt saját magáról, hogy ön egy senki a késes világban? Nem jó. Ha saját magával szemben ilyen pejoratívan ír, akkor mit várjunk mi? Hát ezt a kommentet, ami itt van. Ugye itt azt mondja, hogy az állítólagos teszt, ugye idézőjelbe tett teszt. Szerintem az a teszt az nem egy idézőjeles teszt, ez egy teljesen korrekt teszt volt, hát nyugodtan lehet hasonlókat csinálni. És mindenhol ugye a leélezésről van szó, meg arról, hogy ez bizony hazaveri az egész kést, ezt a leélezést. Mert hogy csak ütőfázásra jó ez a kés. Hát azért nem csak ütőfáztunk vele. Akkor kezdjük el összefoglalva, és akkor én szeretném ebbe beletenni zsiráfpenésszel, vagy tiglátpilésszernek is címezni ezt a választ. Ez nem lépcsős leélezés, hanem egy dizájnelem, egy NC csíkozás. Tehát itt nincsenek lépcsőfokok, ahogy ön mondja, itt 10 mm-es eltérések vannak, de ezek az eltérések egymás mellett, ahogy haladnak fölfele, nem változtatják a köszörülés fokát, és nem változtatják a köszörülés mértékét. Ez a kés pontosan ugyanolyan jól vág, mint a sima köszörült felület. Tehát nincs az anyag, ami ezekben a 10 mm-es szintkülönbségekben megakadna, ráadásul ezek a szintkülönbségek mind le vannak rádiuszolva. Tehát ez egy dizájnelem. Lehet érezni, hogy rajta van, de ez semmiféle akadályt nem fog engedni a késnél. Ez semmiben sem akad fent, ez egy dizájnelem. Jó? Kedves György, és akkor itt kedves Balázsnak is mondanám, jó? Tehát a lépcsőzetes leélezés gyakorlatilag fogja a pengét a vágandó anyagban, de nem fogja. Nem fogja. Tehát bemutattuk, most már ételt készítettünk vele, nem egyszer, tökéletesen működött, láthatjátok a felvételeken. Igen, előfordulhat, hogy repeszti az almát vagy a répát kint, amikor ketté vágom. Igen, 6 mm-es penger képes erre. De én ezen túl tudok libbenni, tehát ez nem olyan dolog. És ami nagyon fontos még, kedves György, tehát egy mindenes kés az alapvetően mindenhol kompromisszumot igényel. Ez ilyen. Minden mindenes termék, ami átfogó mindenes termék, az kompromisszumot fog igényelni. Az nem rossz dolog, maga a Schleipner acél is kompromisszumacél, szeretjük is, kompromisszumot igényel, de az azt jelenti, hogy mindenhol helytáll. Nekünk a tudásunkat mögé kell tenni. Mindig, amikor speciális késekről beszélgetünk, azok 100%-osan jól használhatók, de azok ugye csak arra a feladatra lesznek 100%-osak. Ez egy nagyon fontos dolog. És akkor gyorsan mondjunk el egy-két fontos információt. Tehát fognak érkezni minden modellből, ahogy már mondtuk is, fognak érkezni
köszörült pengével változatok. Tehát lesznek, megnyugodhat minden magyar kemény vaskalapos késfelhasználó, lesznek köszörült pengés változatok, és maradni fognak az NC Design pengék. És szeretnénk tovább menni ezzel, lesznek műhely videók, sőt szervezni fogunk műhely látogatásokat, ahol majd azok az emberek, akik jelentkeznek, és akik ki tudunk választani, mert nem tudunk hetente 300 embert fogadni, mert a termeléssel is foglalkoznia kell az NN Nice-nak. Szóval, akik majd eljöhetnek és megnézhetik a gyártás folyamatát, és megnézhetik, hogy mennyire könnyű a CNC-vel dolgozni, lesz majd erről műszaki podcast videó is, valamint az NN-nél lesz egy tesztbázis, egy jó nagy tesztbázis, ahol nyilvános teszteken részt lehet venni, és ott majd meg is lehet nézni, hogy mennyire alkalmatlan ez a kés mindenre, vagy mennyi kompromisszumot kell hozni egy ilyen késsel a munkával kapcsolatban. Azok az emberek, akik itt most ezeket a nagyon negatív kritikákat hallottátok, soha nem fogták a kezükbe a kést, nem próbálták, nem tesztelték, de azonnal támadólag léptek fel. Én úgy gondolom, hogy itt teljesen más sértett problémákról lehetett szó, nem pedig igazából ez a fajta csíkozás volt az, ami náluk kiverte a bisztit. Szerintem ez volt az utolsó csepp a pohárba. Természetesen nem sokára jövünk a következő videóval, mert hiszen a teljes Proto teszttel is lassan készen leszünk, ahol a tantót is megnézzük, hogy mit bír, de igazán sokoldalú megoldásképpen nem a tantó, hanem ugye a droppoint leélezésű, ez is a lépcsős leélezésű droppoint Proto fog majd jönni. Srácok, ha tetszett a videó, akkor jöhet a like, ne felejtsetek el feliratkozni, köszönjük szépen, és találkozunk nem sokára, jók legyetek, sziasztok!